A pontyos metódféder horgászat népszerűsége töretlen. Hatékonysága és dinamikus fejlődése pedig megkérdőjelezhetetlen. A legnagyobb létszámot mozgatja meg a horgászversenyzők körében is ez a módszer. Ebben az évben több mint 600-an neveztek a metódféder országos bajnokságra, 12 selejtező kört kellett kiírni annak érdekében, hogy ezt a sok versenyzőt le lehessen ültetni, és végül 120-an bejussanak a középdöntőbe, ahonnan a 40 legjobb tud majd a bajnoki címért versenyezni a döntőben. Az 5. metódféder klubcsapatok országos bajnokságán is 34 csapat vett részt idén Szegeden, hát ilyenre még nem volt példa, ez is egy új rekord. Idén kerül megrendezésre az immár 3. metódféder világbajnokság, amely Spanyolországban kerül megrendezésre. Erre a magyar nemzeti válogatott címvédőként, kétszeres világbajnokként érkezik. Ugyanis az első Magyarországon megrendezett metódféder világbajnokságon csapatunk aranyérmes lett, majd az elmúlt évben a Dél-Afrikai Köztársaságban megrendezett 2. metódféder világbajnokságon szintén sikerült világbajnoki címet szerezni csapatunknak, és különösen büszkék vagyunk arra Sipos Gábor barátommal és kollégámmal közösen, hogy ezeknek a sikereknek aktív részesei lehettünk mi is. A metódversenyek nemzetközi szabályai is folyamatosan változnak, formálódnak, finomodnak. Viszont megmondom őszintén, hogy ezek egy részét teljesen logikátlannak, értelmetlennek találom. Viszont tudomásul kell venni, hogy ha versenyezni akarunk, akkor nem kifogásokat kell keresni, hanem olyan megoldásokat, amelyek során ezekből a változásokból a maximumot tudjuk kihozni. Erős csapásként érték meg a metódos horgászok, hogy ettől az évtől tulajdonképpen csak 2 fajta kosárral lehet etetni, amelyekkel viszonylag kis mennyiségű csalogatanyagot lehet bejuttatni. Tulajdonképpen csak laposaljú metódkosarakkal lehet etetni, és még nagyon fontos, hogy ezeknek is csak a felső részét lehet megtölteni csalogatanyaggal, az alsó ólommal ellátott része az nem befedhető a kajával. Tehát itt tulajdonképpen a hagyományos nagygombócos etetés az már a múlté a metódféder horgászatban. Viszont a magyarok leleményessége az nem ismer határokat, és hát nem tudtunk ebbe belenyugodni, hogy csak egy kis kevéske töltőszerszámnyi kaja juttatható be. A szabályoknak maximálisan megfelel a kezemben látható feeding metód kosár, amely egy laposaljú metódkosár, horgászatra és etetésre is maximálisan megfelel, és a különlegessége, hogy kapott felül egy középső merevítő bordát. Ennek köszönhetően, amikor erre rágyújtjuk az etetőanyagot vagy a peletet, akkor a lendületes dobások során sem pereg, fordul ki belőle. A 70 g-os változattal akár 100 méter feletti távolságba is tudunk viszonylag pontosan, precízen nagy mennyiségű csalogatanyagot bejuttatni. De szerencsére van még egy másik alternatív megoldást kínáló kosárforma, amely engedélyezett a nemzetközi szabályzat szerint, ez az úgynevezett papucsmetód. Ez a kosár tulajdonképpen egy open-end kosárra leginkább hasonlító kosárforma, de azért jól látszódik, hogy ennek az alja lapos, amely a metódszabályzatban előírás, illetve a vége az zárt. Nem új keletű ez a kosár, hiszen régóta a metódhorgászat kelléktárában felelhető, de mi magyarok nem igazán részesítettük ezt eddig előnyben, és a már korábban említett 5. klubcsapatok metódféder országos bajnokságán viszont főszerepet kapott a parcéli pontyos horgászat során, ahol nem peletet, hanem magvakat juttattak be vele a csapatok. Ugyanis a metódhorgászat nem csak aprószemű pelettel vagy finomszemcsés etetőanyagokkal történő horgászatot jelent, hanem főként a nyári időszakban az erjesztett magvak jelentősége a ponty- és amúrhorgászatban fölértékelődik és megkérdőjelezhetetlen. Sőt, nyugodtan kijelenthető, hogy veri is a különféle korábban említett csalogatanyagokat, tehát a magas halisztartalmú peleteket és etetőanyagokat. Ezeknek a magvaknak a bejuttatására a jelenlegi szabályrendszer szerint nincs jobb eszköz, mint a kezemben tartott papucskosár. Persze ennek is megvannak az apró fortéjai, azok a mesterfogásai, amelyekkel még eredményesebben használható. Ezeket fogom most ebben a filmben bemutatni, és ami nagyon fontos, hogy nem csak a ponty, hanem az amúr nyári horgászata során is rendkívül hatékonynak bizonyul.
Elsőként szeretném előkészíteni azokat a finomságokat, amelyekkel a halakat akarom a horgászfejem közelébe csalogatni, és hogy mielőbb megkezdhessem a horgászatot. Mint korábban már említettem, az erjesztett vagy teljesvas magvak hatékonysága a nyári felmelegedett 20 Celsius fok feletti vízhőmérséklet mellett megkérdőjelezhetetlen. Így nem volt kérdés számomra sem az, hogy ilyen magvakat hoztam most magammal. 2 teljesavas 4-szeres magmixet és 2 csomag teljesavas kukorica és repce keverékét. Ezeket keverem elsőként össze. A teljesavas 4-szeres magmixben egyébként kukorica, búza, repce és tigrismagyró található. Így néz ki ez a tartalmas magkeverék. Itt a tigrismagyró és a többi finomság. Nagyon fontos megemlíteni egyébként azt is, hogy a metódféle versenyszabályzat rendelkezik arról is, hogy milyen magvakat lehet a versenyzés során felhasználni. Ez kizárólag kukorica és kender. De én most ugye nem horgászversenyre, hanem egy hétköznapi horgászatra készülök, itt természetesen használhatok más összetevőjű magkeverékeket is. Arról viszont a versenyszabályzat nem rendelkezik, hogy a kukorica, az csak mondjuk takarmánykukorica, főtt kukorica, csemőkukorica, ízesített kukorica, vagy milyen fajta kukorica lehet. Egy a lényeg, hogy kukorica lehet csak kizárólag, illetve, amit mondtam, kender. Ehhez még hozzákeverek fél csomag Goldfeder Champion Corn eredetőanyagot. Ez az egyik legkedveltebb kukoricás eredetőanyagunk, amely különlegesség egyébként többek között az, hogy ha most így szárazon, az acskóból kibontva ráejtem a víz felszínére, rövid időn belül, anélkül, hogy megnedesíteném, így is elsüllyed, és a mederfenékre kerül. Tehát egy olyan nehéz szemcsés, de rendkívül gyorsan oldódó, finom felhőt képező eredetőanyag, amely speciális eljárásnak köszönhetően garantáltan süllyed, és a mederfenéken fejti ki hatását, miközben, ahogy a hal beletúr, nagy felhő képződik. Azért keverem hozzá ezt az eredetőanyagot, így szárazon, mert eleve már a bedobáskor képez egy olyan felhőt, amely sokkal attraktívabbá és fogósabbá tesz az egész keveréket, illetve nagyon fontos, hogy amikor tömörítem és a kosárba töltöm, akkor ennek a kevéske eredetőanyagnak köszönhetően biztonságosabban benne marad a kosárba. Nem peregnek, nem hullanak ki a magvak egy lendületes dobás során sem. Hát ez így kész, ahogy van. Ennek az előkészítése igénybe vett mondjuk 1 percet a tasakok kibontásával együtt. Ez már bevethető. Persze olyan is előfordul, hogy ez kevésnek bizonyul egy aktív és intenzív horgászat során, de se baj, akkor egy újabb adagot elő kell készíteni, aztán majd a halak megmondják, hogy mennyi az, amennyire igényük van. Bár ne lenne elég, mert akkor az azt jelenti, hogy nagyon sok halat fogtam. És bekeverek még egy kifejezetten nyári, metódos horgászathoz kifejlesztett csalogatóanyagot, amely nem más, mint a Fermentix Method Box. Ebből is az egyik kedvencem a teljesavas édes ananász. Van benne 400 g finom szemcsés etetőanyag, van benne 100 g erjesztett apró magmix, és van benne egy tégely, amelyben egy speciális folyadék található. A doboz tartalmát, hogy könnyű legyen bekeverni, javaslom, borítsátok bele egy vödörbe. Így. Majd ez a folyadék, amely a készlet részét képezi, majdnem teljes egészében elegendő ahhoz, hogy felnedvesítse a száraz anyagot. Ebbe egyébként tejsav és vajsav keveréke van, és fokozza ennek a keveréknek a csalogató hatását. Május jól tapad, pár perc pihentetés után a nyári kellemes melegben gyorsan megszívják magukat a szemcsék, felpuhulnak, és ahhoz, hogy teljesen homogén, kosárba könnyen tölthető és gyorsan oldódó legyen a keverék, célszerű még egy tőlőszitán is áttörni. Brutálisan intenzív ez a keverék. Érződik az ananász, kellemes, gyümölcsös íze, nem kóstoltam meg, csak az aromája, és érződik ez a kellemetlen, szúrószagú vajsav és tejsav keveréke. Tehát benne van minden, amit szeretnek nyáron a pontyok és az amurok. És hogy teljes legyen a csalogató hatás, amikor a keverék tapadó képessége már kiváló,
akkor keverjük hozzá ezt az apró mag mixet. Ez is enyhén erjesztett, úgyhogy tovább növeli a beltartalmi értékét és csalogató hatását a keveréknek. Itt a végeredmény, egy gyorsan oldódó, finom szemcsés, metodkosárba könnyedén tölthető keverék. Sokszor probléma egyébként, hogy mibe töltsük vissza az elkészült keveréket, hát ezért van ez a doboz, ami egyébként minden szempontból praktikus, kiváló tároló, amelyben nem szárad ki az eredetőanyag. Ráadásul ezt a dobozt nem dobjuk el, akkor a környezetet sem terheljük, nem gyártottunk újabb szemetet. És még itt van a megmaradt fél zacskó Champion Corn eredetőanyag. Természetesen ezt sem hagyom veszendőre menni. Bekeverem, és majd horgászat során ezt is használom. Nagyon sok oldalúan használható, mint mutattam, szárazon elsüllyed, kissé megnedvesítve, túl nedvesítve, nem lehet elrontani. Bár ugyan tölthető a kosárba. Van még egy érdekes tulajdonsága, mivel ugye speciális gyártástechnológiával készül, ezért nagyon magas a fehér tartalma és a glutén, kukorica glutén tartalma is. Viszont ez hajlamos arra, hogy a nyári melegben akár megcsicsenjen. De most ez nem probléma, tehát hogyha magára hagyjuk, hogyha süti a nap, akkor egy olyan 2-3-4 óra múlva már ilyen érdekes, enyhe savankás ízét és illatát érezhetjük, de ez nem probléma, sőt, tovább növeli a csalogató hatását a nyári meleg vízben. A pontyok és az amurok imádják. Kezdődhet végre az alapozvetetés. Ez a legjobb méretű 5x7 cm-es, a nemzetközi szabályzatnak megfelelő méretű XL-es papucskosarat választom. Nem szabad túlságosan beletömöríteni, nem szabad túlságosan megnyomni a magvakat, viszont azért annyira bele kell préselni, hogy benne is maradjanak. Illetve csak úgy tudjuk biztonságosan bejuttatni egy erőteljesebb lendítő dobás során is a kosár tartalmát, hogyha lezárjuk kevés keretanyaggal. Ezért kellett még a féltasak Champion Corn bekeverni, mert ez így tömítésnek is tökéletes. És akkor így néz ki a megtöltött eredetőkosár. Az ezüsttavon, ahol most horgászom, nem kell nagy távolságban horgászni. A maximális dobótávolság egyébként, amit itt el lehet érni, a 130 méter széles tavon, az 65 méter. Bóják jelzik a tó középvonalát, azokon túldobni, hétköznapi horgászat során és versenykörülmények közepette is tilos, hogy ne zavarjuk a szemben ülőket. A kosár ürítésének van egy apró, de fontos praktikája. Nem szabad nagy rángató mozdulatokkal elhúzni a kosarat, hanem így pöcögtetve lehet a legkönnyebben úgy kiüríteni annak tartalmát, hogy az viszonylag kis koncentrált körben ürül ki. Minél nagyobbakat húzunk bele a botnak a végébe, minél erőteljesebben rángatjuk, annál jobban széthúzzuk az eredetést is. A maximális vízmélység most ilyen ideális vízállás mellett 2,5 méter a tavon. Az első pár megtöltött kosarat azt leengedem a mederfenékre, nem akarom nagyobb területen széthúzni, kifejezetten koncentráltan szeretném ezeket bejuttatni. Ezáltal egy maximum 1x1 méter sugarú epicentrumot létrehozva, és később, amikor már felpörög a halfogás üteme, amikor már sok hal van itt, amikor jól reagál a hal az etetésre, akkor viszont nagyon fontos, hogy nem engedem közéjük, nem engedem le a mederfenékre, hanem majd víz közt a kosár becsapódása után szinte egyből kirántom annak tartalmát. Betermelhetném ezt az egész vödröt, akkor sem okoznék nagy kárt, és biztos, hogy hirtelen nagyon sok halat tudnék ide rántani, de totál fölösleges. Kezdésnek 10 alapozó dobás bőven megteszi,
azzal is már a környéken lévő halak figyelmét fel tudom kelteni, és ide tudom őket csalogatni. Sokkal fontosabb, hogy amikor megérkeztek a halak, akkor mindig kapjanak annyi csalogatanyagot, amellyel itt lehet őket a környéken tartani. Így egy átlagos 4-5 oroszlás horgászatra ez a csalogatanyag mennyiség elegendőnek bizonyul. Ha a kosarunk mindig üresen jön ki, akkor az azt jelenti, hogy megfelelő mértékű a tömörítés, tehát nem is tapad, nem is ragad bele a bordák közé a mag, és a kívánt helyen ki tud ürülni. De be is tudjuk dobni. Persze így is időnként előfordul, hogy néhány szemcse lepereg a kosárról, de hát ez járulékos veszteségként könyvelhető el. Ez lesz az utolsó dobás. Így is már érzem egyébként, amikor bedobom a kosarat, hogy miközben süllyed, ütik a pontyok, vagy az odaúszó halak. Az alapos vetetés elvégzéséhez mindenképpen egy erősebb botot javaslok. Én általában ehhez a kínálatunkban elérhető folyóvízi vagy extra erős féderbotokat választom. Jelen pillanatban egy Silver Carp 360 SXC 100-300 g dobósúlyú bot van a kezemben. Ezzel gyorsan, magabiztosan lehet szinte bármekkora kosarat a kívánt helyre dobni. A horgászat során egy lényegesen kisebb méretű papucsos kosarat használok. Kb. Ez befogadó képességét tekintve fele, mint az eretőkosár. Bár nyilván azzal is lehet egyébként horgászni, de az esetek döntő többségében egyszer egy időben nincs szükség olyan mennyiségű csalogatanyagra, amely azzal a kosárral bejutható, bőven megteszi az is, amit ezzel fogok bedobni. A legnagyobb méretű papucsos XL méretű kosarunk megfelel még e méretek mellett is a nemzetközi szabályzat által előírt maximálisan használható 5x7 cm-es méretnek is. Ennek a hossza 7 cm, a legnagyobb szélessége pedig 4 cm, tehát ez még lehetne szélesebb, akár 1 cm-rel. A horgászatra használt LS méretű változat lényegesen szerényebb méretekkel és paraméterekkel rendelkezik, ennek a hossza 5 cm, míg a legnagyobb szélesség az pedig 4 cm. De van ettől egy még kisebb, MS méretű változat, ő jelenleg a legkisebb befogadó képességű, a kifejezetten finom horgászatokhoz való papucsos kosár. Ennek a hossza szintén 5 cm, de a legnagyobb szélesség az már csak 3,5 cm. És eléggé szembetűnő, hogy a befogadó képesség a kosár magasságának a csökkentésével is folyamatosan változik, illetve lesz egyre kevesebb. Tehát én most ezzel fogok horgászni. A végszerék, amelyet használok, ez egy végtelenül egyszerű. Nincs megütköztetve, a monofil dobó előkémen a végtelenségig csúszik a kosár, és alul egy metódféder gyorskapocs ütközteti meg, amelynek az alsó részébe tudom beleakasztani a horogelőkét. Azt gondolom, hogy nálam jobban már csak Sipos Gábor kollégám utál jobban horgot kötni, és ezt hangoztatja is. Hát mindig elvesztegetett időnek gondoljuk a horogkötéssel való időtöltést, de minek is bíbelődnénk ezzel, hogyha a kínálatunkban már szerencsére rendelkezésre állnak olyan profi módon megkötött horogelőkék, amelyek némi túlzással jobbak, mint ha mi kötnénk. És nagyon büszkék vagyunk arra, hogy ezeket Magyarországon készítik. Ugye jól látszik, Made in Hungary. Szóval ezt olyan szorgos női kezek készítik, akik nagyon precízen végzik ennek a tevékenységét, amit ezúton is szeretnénk nekik megköszönni. A rendkívül széles szortimentben vannak már szakállas, illetve szakál nélküli változattal ellátott csalitüskés horogelőkék, és minden fontos paraméterük fel van tüntetve a csomagoláson. Jól látható a horog mérete, jól látható az előke típusa, hogy az monofil vagy fonott előkével van ellátva, a horogelőke hossza, átmérője, valamint a csalitüskének a hossza is egyértelműen a csomagoláson fel van tüntetve. A zöld csomagolásúak azok a szakál nélküliek, míg a kék csomagolásúak a szakállas változatok. Én ebből most a Spéci Method Rig 8-as számú változatot fogom használni. Ez egy monofil horogelőkével ellátott, 10 cm hosszúságú csalitüskés horogelőke, a zsinórvastagsága 20-as, a horog mérete 10-es, és a mellékkötött csalitüske az 10 mm hosszúságú.
Előkészítettem időközben azokat a csalikat is, amelyekkel horgászni fogok. Azt gondolom, hogy nagy meglepetést nem okozok azzal, hogy a tornádó metód, illetve wafter csalikat helyeztem a tálcámra. Bár van itt néhány nagyobb méretű és nagyobb felhajtóerővel bíró csali is, amelyek akár a nyári horgászat során a szelektív horgászatban is segítségemre lehetnek. Kezdésként a Sipi 1 metódcsalival próbálkozom, ezt tűzöm a csalitüskére, ebből is a legnagyobb golyóformájú 9 mm-es változatot, ugyanis a dobozkában 4 különböző méret, illetve forma található. Van ebben 6 és 8 mm-es dumbbell, azaz ilyen pelletformájú, hosszúkás formájú csali, és van benne 7 és 9 mm-es golyóformájú csali is. Horgászhatnék egyébként kukoricával is, tehát az itt található etetéshez használt csalogatóanyagokkal, de azt tapasztaltam, hogy sokkal gyorsabban van kapás, hogyha nem a sok száz vagy ezer kukoricaszem egyik a csalim, hanem egy attól lényegesen eltérő, sokkal könnyebben felszippantható, nagyobb felhajtóerővel bíró, kikönnyített csali. Hajszál pontosan az eretésre dobok, kezdésnek, és megnézem, hogy mi van ott. Ki van akasztva a főzsnorom az orsó dobján található klipszbe, de bízom benne, hogy ha egy erőteljesebb, lendületesebb kapás során is a menekülő hal hagy még annyi időt, hogy ki tudjam ezt akasztani, bár az általam használt rendkívül lágy és rugalmas botok nagy segítségemre vannak a menekülő hal fárasztása során, és kellő tartalékot nyújtanak abban, hogy az erejüket mindenelőbb ezek a rugalmas botok fel tudják őrölni. Nem kellett kiakasztanom. Szerencsére megfordult. Fú, mennyi hal ugrott szét az eretésről. Jó, hát ilyenkor 20-asnál vékonyabb horogelőkét nem szabad használni. Megtépett volna garantáltan, hogyha nem ilyen vastagságú horogelőke van föltéve. És nem is kell kapitális méretű halnak lenni ahhoz, hogy rendkívül intenzíven, erőteljesen védekezzen. Minden ideális nekik most, meleg a víz, kellően magas az oxigén tartalom, esznek mind a sáska, és aktívak a halak. Szakál nélkül orog már ki is akadt a hal szájából, és már engedem is vissza. Most egy nagyon fontos mozzanat, ilyenkor szinte biztos veszem, hogy 10-ből 9 horgász azonnal újra csalizna és visszadobna az eretés helyére. Nem szabad. Csak akkor tudjuk folyamatosan tenni a horgászatot és a kapások ütemét felgyorsítani, hogyha minden egyes hal után ráetetünk. Ez fog most történni. Nem kell sok, 2 nagyobb méretű kosárral történő etetés, az már biztosítja azt, hogy olyan mennyiségű csalogatóanyag jusson be, amely helyben tartja a halakat. Viszont, ahogy korábban már mondtam, most nem engedem le a kosarat a mederfenékre, hanem süllyedés közben ürítem annak tartalmát. Így a fenéken gyülekező halakat nem riasztom meg, nem ütöm szét. Megvolt a 2 dobás, megtörtént a ráetetés, majd most csalizom fel újfent a horgot, tűzöm a csalitüskére a csalit.
zsinórjelölő filccel megjelölöm a kiakasztás helyét, ha ki kell akasztanom a klipsből a zsinort, hogy ne kelljen újra kimérni ezt a távolságot. Megvárom, hogy megszáradjon, aztán várom az újabb kapást. Ha mondjuk 2 percig nincs kapás, de van kapás. Pont 2 percnél húzta el. Na, megmutatom majd, mit kell csinálni, ha 2 percnél nincs kapás. Imádom ezeket a Gold széria botokat. Ezek a legmagasabb minőségű, professzionális féderbotok a kínálatunkban. Ezeket használom a versenyszerű horgászatok során is, de hát hétköznapi horgászat során is állom ezekkel a horgászat. Kisújnál vékonyabbak, rendkívül rugalmasak, ugyanakkor szinte törhetetlenek bármekkora halfárasztása során. És persze, hogyha kell, akkor a vízig görbülnek. Na, ez már egy szebb példány. Olyan merítőnyelet használok, amelynek az utolsó 40 cm-re levehető, így. És a merítő fej, amelyet használok, azon pedig van egy foggantyú, így megfogva, tulajdonképpen csak ezt a 40 cm-es csonkot, plusz a merítőfejet kell mozgatni, és úgy lehet a ponymatracra helyezni a halat, előtte meg kell nedvesíteni, hogy közben nem kalimpálunk a hosszú merítőnyéllel. Szakál nélkül horog, miközben forogott a hal, már kiakadt a hal szájából, szinte semmilyen sebet nem ejt. Nyáron sokáig ne tartsátok szabad levegőn a halakat, mert nem tesz nekik jót. Egy gyors fotó, aztán mehet is vissza. Amit még a lehet legnagyobb tisztelettel kérek mindenkitől, nem véletlenül öntöttem, mielőtt ráhelyeztem volna a halat a ponymatracra, tűzforró matracra, a napon felhevült matracra soha ne tegyétek a halat, illetve amikor visszahelyezitek eredeti életterébe, akkor ne kézbe fogva, sétálva menjetek le a vízpartra, mert szinte biztos, hogy ugrik a hal a kezetekben, és akkor elejtitek. Viszont azért vannak ezek a praktikus ponymatracok, amelyekbe belecsomagolva úgy el tudjuk vinni a parton a halat, hogy garantáltan nem ugrik ki, nem sérül meg, és a lehető leggyorsabban visszahelyezhető. Ne felejtsétek, nincs visszadobás, nincs csalizás, ráetetés, újabb 2 kosárral, és utána lehet folytatni a horgászatot. Fú, ott volt a hal. Egy csomó hal meg se várja azt, hogy lesüllyedjenek a kukorica-szemek vagy az egyéb magvak a mederfenékre, már feljönnek a vízfelszín közelébe, és ott próbálják meg elkapni azokat. Nagyon egyszerű és gyors horgászat egyébként ez. Nem kell bíbelődni az eredetőanyag állagával, nem kell töltőszerszám, nem kell hozzá semmi. De ne feledkezzünk meg arról sem, hogy majd azért lesz itt metódos próbálkozás is, de most még egyelőre nincs szükség. Megmutatom majd azt is. Na, most végre eltelt 2 perc, úgyhogy nem volt kapásom. Megmutatom, hogy ilyenkor mit szoktam csinálni. Megtekerem az orsó karját annyira, hogy a zsinór megfeszülve meghúzza a kosarat. Így. Így biztos, hogy kiürítette annak tartalmát, és a csali azokon a kukorica szemeken van, amelyeket a kosár most szétszórt maga körül, illetve gyakorta a megmozduló csalira figyel fel a hal, és szó szerint ráugrik, rárabol. Nem mindig jön össze, de gyakorta ad egyébként ez az apró praktika is szép és nagyméretű halakat. Ha 2-3 ilyen beletekerés után nem volt kapás, és egy újabb perc telt el, anélkül, hogy bármi történt volna, akkor nem kell tovább várni.
Késedelem nélkül ki kell venni a végszereléket, és újra kell dobni. Nos, eddig 4-et dobtam, és 2 halat fogtam. Az utolsó 2 dobásra, úgyhogy vártam 4 percet mind a 2-nél, nem érkezett kapás. Ebben az esetben nem várok tovább, nem várom azt, hogy újra halat fogjak, hanem ráetetek. Ezzel is fenntartva a folyamatos érdeklődésüket a halaknak, és biztosítva a csalogatóanyag pótlást. Újabb 2 dobás következik. Tehát most bármennyire is hatékony ez a módszer, bármennyire is sok hal van az ezüstóban is, azért azt nem lehet elvárni, hogy minden dobásra halat fogjunk, azért meg kell egy kicsit küzdeni értük, illetve arról sem szabad megfeledkezni, hogy ezek a halak azért eléggé finnyásak. Sok horgászversenyt is rendezünk, illetve olyan jól felkészült horgászok érkeznek ide, akik mindenből a legjobbat próbálják adni ezeknek a halaknak. Na, megvolt a 2 újabb ráetetés, viszont most nem papucsos kosárral dobok rá, hanem metódkosárral. 4 bot van itt összesen előkészítve, van egy etetőbot és 3 horgászbot. Nagyon jól működik egyébként időnként a metód is. Na, ehhez készítettem el ezt a teljesavas édesananász metódboxot. Sokszor a magos etetésre rádobva sokkal gyorsabban ad kapást, mint az előbbi papucsos kosár. Csali ugyanúgy legyen sipi 1. Metódkosárba töltök először etetőanyagot, majd most helyezem a töltőszerszámba a csalit, újabb etetőanyaggal lefedem, majd a töltőszerszámba belenyomom. Így néz ki a megtöltött, bevetésre váró kosár. Ez szintén az etetésre, illetve hát attól fél méterrel beljebb van kimérve, így annak a peremét horgászom meg ezzel. Egy perc sem kellett a kapáshoz. Ez a 330-as ultralight változata a Gold Series családnak, az egyik leglágyabb bot a kínálatból. Gyorsan utat mutat egyébként egy ilyen termetes pontnak is. Egy újabb szép harcos. Már biztosan tudjátok, hogy mi fog következni. Etetés. Újra etetés. Kettő bottal történő horgászatnak totál nincs értelme egy ilyen aktív, pörgős horgászat során, mert azzal csak a káoszt fokoznánk. Tehát szinte biztos, hogy akkor húznál, amikor az ember éppen etetni akar a másikkal, nem tudja végrehajtani, amit szeretne. Szóval egy bot egy ilyen horgászathoz, egy horgászbot bőven elegendő. Félreteszem, és a papucsos kosárral dobok be. Érdemes, sőt kell is ezeket váltogatni, annak érdekében, hogy mindig a maximumot hozzuk ki a helyből és az adott körülményből. Ez igen.
30 másodperc. Ennyit töltött bent a papucsos kosár és a mellé tűzött csali. Látványos volt a váltás. A merítőfej is egyébként halbarát, gumírozott anyagból készült, így a legkevésbé irritálja a hal külső felületét, nyálkáját, és hát mivel minimális időt tölt benne, a lehető leggyorsabban visszakerül, így szépen egészségesen úszik tovább. Az előbb majdnem bedobtam a papucsos kosárral, időnként nekem is figyelmeztetnem kell magamat, hogy várj, etess először. Amivel még érdemes próbálkozni egyébként, az a különböző színű és méretű csalik. Eddig a Sipi 1 Tornado Method csalival horgáztam. Érdemes és ajánlatos egyébként a különböző színeket és a különböző ízeket itt is próbálgatni, mert hát nyilván a halaknak is megvan a különböző ízlésviláguk, tehát nem mindegyik és nem mindenki Sipit szereti. Lehet, hogy van, aki ezt a tintahal és barack ízesítésű Tornado Method csalit részesíti előnybe, úgyhogy már is kiderül, hogy van-e rá jelentkező. Amire szeretném még felhívni a figyelmet a nyári horgászatok során, főleg az olyan érzékeny bőrűek, mint én, kell, hogy védekezzenek a nap ellen. A pólóm, a kalapom, a nadrágom, cipőm, zokném, minden UV álló. Egyedül a kezemet és az arcomat nem védtem eddig, de ez sem várat sokáig magára. Fel is veszem ezt a kellemes viseletű UV álló kesztyűt. Nagyon érdekes és megosztó egyébként ezekkel a ruházatokkal kapcsolatban a horgásztársadalom. Ugye az, aki tényleg érzékeny, akinek oda kell figyelni magára, vagy tudatosan hosszú távra tervez, és nem akarja agyon égetni magát, illetve hát érzékeny a bőre, azok számára nem kérdés, hogy ezeknek a ruháknak a létjogosultsága megkérdőjelezhetetlen. Még vannak nagyon sokan, akik pedig azt mondják, hogy őnekik semmi sem árt. Nagyon fontos, ők ne is használják, nem is ajánlom nekik, viszont sajnos mindenkinek megvan a gyenge pontja, nekem ez, úgyhogy erre nekem vigyáznom kell. Ez valami nagyobb bacska lesz. Még a klipsből is kikérte a zsinort. Bő egy óra telt el, és ez a 10. ponty, amit fárasztok. Gondolom a kedves nézők egy részében felmerül az, hogy ja, hát itt könnyű, hát itt több a hal, mint a víz, csak be kell dobni, bármilyen módszer, aztán a halakat ki kell húzni. Na most szeretném őket elkeseríteni, vagy pozitív hírrel feltölteni, döntsék el, hogy értékelik mindezt. Ugye ez bizony nem csak itt az ezüstavon működik,
hanem minden olyan vízterületen a nyári időszakban, ahol pontyok élnek. Biztos veszem, hogy a magyarországi pontyos vizeknek minimum 90%-án alkalmazható ez a technika. Nyilván van egy hátránya, az pedig a távolság. Bizonyára feltűnt, hogy nem horgászom én sem nagy távolságra, mindösszesen 20 méterre. Szerintem ennek a technikának a pontos kivitelezése az olyan 50-60 méterben megáll. Be lehet dobni ezt a papucsos kosarat nagyobb távolságba is, de egyszerűen nem lehet pontosan etetni, és nem lehet azt pontosan meghorgászni, ami nyilván alapfeltétele annak, hogy eredményesen művelhető legyen ez a módszer. Na és hogy hol működik ez kiválóan? Az 5. Method Feeder klubcsapatok országos bajnokságán a mezőnek a 90%-a ugyanezzel a módszerrel, ugyanezzel a technikával horgászott, és többen fogtak egyébként 50-60 kg felett a Matyéri evezős pályán. Annyi különbséggel, hogy ott még nem is ilyen távolságban, mint ahogy én horgászok, egyébként kereken 20 méterre van kihúzva az összes végszerékem, hanem még közelebb a parthoz, mindösszesen 6-8 méterre horgáztak, szinte egy a láb alól fogták a szebbnél szebb pontyokat a versenyzők. És a csúcsfogások meghaladták a 60 kilót is. Versenykörülmények közepette, ottól 34 csapat volt. Szóval az átlagos méretű pontyok horgászata során a legtöbb pontyos tavon biztos, hogy működőképes ez a kukoricás papucsos metód horgászat. Ezért is alkalmazom, és ajánlom jó szívvel nektek is. De abban is biztos vagyok, hogy nem csak ezek az átlagos 3-4 kg-os pontyok, hanem előbb-utóbb a termetesebb, akár 10 pluszos pontyok is beköszönhetnek, mert hát nyilván ők is szeretik ezt a sok finomságot, amit adok nekik. Nagyon erősek a halak ilyenkor.
Dél környékén volt a horgászatban egy lassulás. Folyamatosan rezegteti, mozgatja a spiccet a hal, de nem tudtam kapást elérni. Próbáltam körbehorgászva, mellé dobva üres kosárra, az sem hozott megváltást. Ez most a harmadik hal egymás után, ami sikerült megfogni, egy látszólag egyszerű módszerrel, amely során lebegő csalit használok. Jól látszódik, hogy a víz hogy kisimult, illetve ahogy nem borzolja a felszínét a hullámzás, a halak fent vannak a vízfelszín közelében, és csak akkor süllyednek le a mederfenékre, hogyha táplálkozni akarnak. És akkor jött az ötlet, hogy meg kellene próbálni megemelt horoggal, amely a mederfenék felett lebeg, és amikor a hal leúszik a táplálékért, akkor elsőként a horgommal találkozik, mielőtt a kosárhoz érhetne, és ez az egyszerű, de hatékony praktika bejött. Tehát érdemes és kell is folyamatosan próbálkozni, variálni, mind a csalikkal, mind a végszerelékekkel, mert a halaktól gyorsan visszajelzést kapunk. Tökéletes összhangot képez egyébként a Gold Series bot a Gold Series orsókkal. A 3,30 m és 3,60 m finom botokhoz a 4000-es és az 5000-es méretű változatokat használom. Nem kell nagyobb méretű. Nyilván távdobáshoz, távolabbi horgászathoz, erősebb botokhoz ott van a 6000-es, de ehhez a finom botokhoz elegendő ez a kisebb változat is. Látszódik a sárga színű csali a szájában, és már is megmutatom, hogy melyik ez. Jó húsos golyó tükörponty. Ígérte, hogy megmutatom, melyik csalival fogtam ezt, a szép tükörpontyot. Legend wafter, édes ananász. Ebből is a kisebbik méretűből tettem föl, de már ennek is akkora a felhajtó ereje, hogy ezt a kis horgot elemeli. Tehát nyilván nagyobb méretű horgokhoz van méretezve, de nekem most pont erre volt szükségem. Rájöttem a vízre, és szépen lassan följön. 3 halat adott zsinórba egymás után. Most is jól látszik, hogy a vízfelszín közelében vannak a halak. Fú, nagyon fölgyorsult a halfogás üteme. A legenda. Szakán nélküli horog úgy eltávolítható a hal szájából, hogy meg sem lehet találni a beszúrás helyét, de hát ezért is használjuk, mert tényleg rendkívül kíméletes a hallal. Sokadik szép harcosom, nagyon mozgalmas és élvezetes ez a mai horgásznap. Van, hogy 3 cm a bajsza.
Hatalmas súlyt érzek. Egyetlen egy hal sem húzott így. Leszálltam a ládámról, mert ez biztos, hogy kisméretű merítőfejjel nem fogunk tudni megszákolni. Ez már lényegesen nagyobb méretű merítőre lesz szükség. Az előbb már itt volt. Hatalmas. Rendesen karikába húzza a Gold Series 360 L típusú botot. Hát erről beszéltem. Ez az! Ez nagy csata volt. Lám, a papucsos metód a nagyhalak horgászatában is bizonyított. A tó nagy öregjei közül való, látszik, hogy volt már horgon, de azért megválogatja, hogy mit vesz föl. Azért tudja ilyen szép nagyra nőni. Tudtam, hogy csak időkérdése, és előbb-utóbb horogra akad egy igazán nagy kapitális példány is. Íme ez a gyönyörűség. Biztos, hogy veri a 10 kilót a súlya. Méltóságteljes nagy öreg példány. Hát azt gondolom, hogy ettől szebb hallal nem is búcsúzhatnék a mai naptól. A módszer tökéletesen működik, itt van a nyár, próbáljátok ki ti is!